mediátor sincs, amivel... 2014. február 8-a Ógyalak. Nem lehet, hogy a kéményet ki kell valahol vezetni, és csak egy kémény, ez a cirkora vezet. Két kéménynek tettem. De azért annyi fa mindig van, hogy egy nap. Kettő így. Igen, igen. Hát ez is olyan, hogy egy ilyen De az két nap. Random egy kislány. Mert én akkor nekem szombaton is tartani a szerelőm. Ha szombat reggel nekem kimegy egy péntek éjszaka, akkor nekem nem mondja azt, hogy nem voltam otthon, mert nem veszem fel, vagy nem olvasom el az SMS-t, meg Nem jó szemüveget hoztam? jó vágok. Hát hogyne, erős paprikát, persze. Szedjetek. Na, Ne, akkor kell. indíts. Van még leves, nem félt a tányérba több. És mit finom? Jó, szedhetek neked? Túró van benne, és a tetején van a sav. Nekem a színéből is lép. Jó, színéből is. Jaj, de guszta. Az nagyon finom. Imádom a pogácsát, Máté is nagyon jó. Hát jó. Jó Gamok. talán. Legutóbb Ági csinált vele, tudom. Na jó lett a sós, jól sikerült? Jó lett is, nagyon. Sajtal csináltam, nem tudtam összegyúrni, képzeld el. Hát nehéz. Úgyhogy tettem hozzá egy törzsadját, meg egy kis rájföl. Jól van, nem? És így jobb. Lányok. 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 Mit? Ez? Honnan van? Várjatok. Ez Vilniusból. András. Ez olyan, mint a mi unikumunk valahogyan. Én a múltkor megcsináltam magamnak egy szoknyát, de aztán nem vettem még föl. Az meg nem is tudom hány éves lehetett. Jó, hogy átvartad? Igen, meg. De ügyes vagy, és sosem tudtam varni. tekerát. Mártika tudott, varni is tudott. Valamikor azt mondom, hogy ma varros napom van, nem kell főzni, takarítani, és akkor van. Mint egy asztal, nagyon jó. Hát akkor te Csak nem élvezkedsz. tudom. Nem, ez a Mátikának van. Hogyan Mit kell vele csinálni, működik igaz? 2000-re? A Dédivel kellene megnézni. Az volt anyunak az első villanygép, az orosz gép. De nem szeretem. Ott van az is anyunál, meg anyunak van még egy zingergépe ott. Én ezt az öreg zingergépet, ezt nagyon szeretem. Esztergát hoztam kint. Csak most szegény kis unokát, ki tudja felfújni neki a lufit? Ő maga már fölfújja a lufit. Fölfújja? Bizonyám. Ánika, mibe tegyük bele a tortát? Már Mert ezt majd megoldottuk, Gábor adhattuk. megoldottam. Az egyik része a tiétek, a másik Figyelj, nekünk nem adjatok így gyerekek, mert és én akkor ad tovább, akkor ad tovább. nem Már mehetem, de Oda ti... visszük majd, Na, az én szerződj is el. elértem. A milyenket már kijött. Igen? Akkor majd mi meg úgyis csomagolunk. Akkor ha ő van a falra felé, az nem olyan sok. Én meg megettem a részemet, de mennyire. Na, ne. De holnap is vannak, úgyhogy jó van.